Ne feledjétek, csak 18 000 nap az élet! Teste felbecsülhetetlen érték közösségünk számára. Munkatársaink holnap a nyomkövető segítségével lokalizálják Önt. Megkeresem Nórát. Ebben a városban mindenki el akarja halasztani, hogy a telepre küldjék. Neked miért olyan rohadt sürgős? Meg tudod csinálni, vagy nem? Itt inkább az a kérdés, hogy te képes vagy rá. Át fog változni. Nem engedem meg. Tudod, hogy ez így van. Mit gondol, mi ez? Természet tréfája, vagy valami bosszú? Lelépünk innen. Miskolcig kell eljutnunk, onnan már sima utunk lesz. Ott akarok lenni melletted, ameddig csak lehet. Miért vagy olyan biztos benne, hogy nem adnak fel minket azonnal, ahogy megérkeztünk? Mi történt a fákkal? Tudom, hogy már képes kommunikálni velük. Tolmácsoljon nekem. Nóra! Sajnálom. Már nem válaszolnak.